8 generációval, 164 évvel ezelőtt, 1848 áprilisában felkelt a magyar nép, mert elegük volt az elnyomásból. A feudalizmus megszüntetését felelős magyar nemzeti kormányt akartak. Az emberek munkájának gyümölcsét akkor mások élték fel, a közterhekből részt nem vállaló, hazája iránt közömbös uralkodó réteg. A magyarok által megtermelt javat birodalmi bevételekké lettek, de abból egy fillér nem jutott arra, hogy az itt élők élete jobbá legyen, hogy a magyar gazdaság fellendülhessen. A szabadságharcot a következő évben leverték, amire az orosz hadseregnek addig legnagyobb idegenföldi bevetésére volt szükség. 8 generációval később ma ismét van egy nemzeti kormányunk, körülbelül 70 éves kihagyás után. Eddigi leírházóink, a pénzhatalom most is próbálja megosztani a magyar népet, szembeállítani a vezetőivel. Minden rosszat elmondanak rólunk, próbálnak elkedvetleníteni, összefogásunktól megfosztani. Így a lemondás, beletörődés és a kisütőségnek a terjesztői. Ezzel is próbálnak minket gyarmati sorban tartani. Az utóbbi évszázadban próbálták történelmüket ellopni, meghamisítani, elhallgatni. Ha megnézzük nemzeti hőseinket a Wikipédián, még most is nagyon sok kommunista megközelítésű írásokat láthatunk benne. Annál jobban tudó történészeink még mindig a kinyugodt eredet hazugságait hajtogatják. Lehet, hogy a valamelyik intézkedése mostani kormánynak nem tökéletes. Kérdés most az, hogy megvan-e a bölcsességünk, hogy támogassuk az igen hosszú idő utáni ismét nemzeti kormányunkat, vagy beleessünk az ellenfeleink és leigázóink csapdájába, és a nemzeti kormány valamelyik nem tökéletes intézkedésébe belekötve annak a helyzetét lehetetlenítjük. 1848 elbukásának egyik nagyobb az volt, hogy Ausztria felhasználta az akkori magyar kormány tökéletlen intézkedéseit a más nemzetiségűek felhasználására Magyarországon. Ha ezen nemzeti kormányunk elbukik, az akkor miatt fog történni, mert elnyomóink felhasználják a kevésbé bölcs honfitársaink szembenállását a kormány lépéseivel, melyet az egy nagyon nehéz és behatárolt környezetben tesznek. Gondoljuk meg, hogy úgy leszünk a történelemben, hogy ez volt az a nemzedék, amit a pénzuralom ismét szembe tudott állítani a nemzeti kormánnyal, és Magyarország maradt az adósságcsapdában, vagy hogy ez volt az a nemzedék, akik átláttak ezen, kiálltak a nemzet mellett, és általuk ismét lett egy szabad és független Magyarország. 1848-ban a feudalizmust akartuk megszüntetni és a nemzeti szabadságot kivívni. Jelenleg a nemzetünk az adósságcsapdából és a szovjet hatalom emberi értékrombolásából akar kijutni. A nemzet próbál kijutni az adósság hálójából, amit a népellenes hatalomvitorlók vettek fel eszetlen árakon. Igazi magyar pénzt kell teremteni, nem a külföldi tőke magyar megnyilvánulását. A kölcsön alapú pénz helyett egy munkalapú pénzt kell teremteni, amit nem terhel külföldi adóteher. A pénzügyi függetlenség a szabadság feltétele. A 12 pont közül a 9. volt az, ami az igazi nemzeti bankot követelte meg. Nem az a független nemzeti bank, ami nemzettől független, hanem az, amelyik az idegen érdekektől megvédi a gazdaságát. Amikor emlékszünk a bátor 1848-as felkelőkre, jusson eszünkbe, milyen bátorságra van most szükségünk. Ha ellenségeinknek sikerül megosztani minket, elkedvetleníteni, elvenni kitartásunkat, összetartásunkat, akkor ezt a mostani nemzeti kormány nem tud megállni, és visszajön az a szocialista restauráció, mint ami volt 2002-től 2010-ig. Ki tudja, mennyi generáció kell még addig, hogy a következő alkalom adódjon, hogy egy szabad, független Magyarországunk legyen. Még 8 generáció? 2170-re talán? Amit most teszünk, annak súlya van, hatása gyerekeinkre, unokáinkra és azok gyerekeire. Erre gondoljunk most, és ez alapján cselekedjünk. Hazának szüksége van ránk.